Sziasztok! A 2021-es év munkájának újabb gyümölcséről szeretnék beszámolni most nektek. Végre elkészültek az EA Metód kosarak. Nagyon örülök ennek, hiszen rengeteg munkánk van benne, sokat teszteltük ezeket a kosarakat, módosítgattuk, a 3D-s nyomtatási technika is be volt vetve, hogy minél sikeresebb, minél eredményesebb, minél jobb minőségű terméket tudjunk létrehozni. Én úgy gondolom, hogy sikerült, legalábbis a saját tapasztalataim ezt támasztják alá. Ezek a Metód kosarak két méretben készülnek, L-es, illetve XL-es méretben, és megpróbáltuk úgy kialakítani ezeket a kosarakat, hogy sokféleképpen legyenek használhatók, sokféleképpen tudjuk szerelni őket, mindenféle metód technikához be tudjuk vetni ezeket a kosarakat. Nézzük először a kisebb, az L-es méretet, és ezek közül is az első sorból kiveszünk egy kosarat, és mindjárt mondom, hogy mik a fontosabb tulajdonságai. Természetesen fröccsöntött termékről van szó. Ami érdekessége, hogy a kosaraknak a súlyozását azt úgy oldottuk meg, hogy ólommentes, tehát fém lemezekből készültek el a súlyok, ezáltal nem terheljük tovább a vizeket ólomszennyezéssel. Nagyon fontos ezen kívül, hogy a felépítményét úgy alakítottuk ki ezeknek a kosaraknak, hogy az etetőanyagot, a metód etetőanyagokat jól bele tudjuk nyomni, ezek a bordák, amik a felépítményen találhatók, ezek jól megtartsák ezt az etetőanyagot, illetve a középső térnek az üresen hagyásával lehetővé vált az, hogy a hal minél könnyebben fel tudja innen a kosár közepéről szívni a csalit, illetve a viszonylag kevesebb bordának köszönhetően a feloldódó etetőanyag esetén sem akad el a horgunk olyan túl könnyen a bordákba. Ezek voltak a szempontok, ami alapján kialakítottuk ezeket a kosarakat. Mint mondtam, kétféle méretben, L-es és XL-es méretben készülnek, és ami érdekessége ezeknek a kosaraknak, hogy ismerünk olyan technikát, olyan szereléket, ahol inline kosarat használunk, tehát csúszóra szereljük a kosarat, ehhez csak egy sima csúszócső szükséges, és ezt ki is tudjuk venni, ki is tudjuk cserélni a kosárba. Ez egy lukas cső, zsinórra fölfűzve, esetleg ahol engedik felső ütközőt használva, egy nagyon jó inline szereléket tudunk belőle összeállítani. Viszont ha tovább nézzük a hátsó sorban lévő kosarakat, ezek is még ugye az L-es mérethez tartoznak, ezekben a hátsó sorban lévő kosarakban pedig egy olyan vezetőszár van, mi szintén cserélhető, és egymással is tudjuk cserélni ezeket a vezetőszárakat, aminek a belsejét begumiztuk. Ezzel lehetővé válik, hogy viszonylag picike horgokkal, vékony előkékkel, nagyon szép méretű 5, 6, 8, 10, 10 kilós halakat is eredményesen tudjunk kifárasztani. Ennek a guminak a segítségével érhetjük el azt, hogy a hal szájából nem tépődik ki a kicsi horog. Nagyon szépen lehet fárasztani, mellesleg a hal szája sem sérül emiatt a megoldás miatt. Ezekbe a gumizott szárakba egy Tubertini Hybrid gumit kötöttünk be, mégpedig egy 2 mm-es hibrid gumit, aminek az érdekessége, az egyik legmodernebb gumi egyébként a Tubertini cégnek, ezen túl a további érdekessége az, hogy sokszorosára nyúlik, tehát nagyon nagy a nyúlékonysága ennek a gumitípusnak, illetve ami nagyon fontos még a metód kosarak esetében, ugye a legtöbb probléma az szokott lenni a gumis kosarakkal, hogy nyáron, vagy ha nem is nyáron, de ki van téve állandóan a kosár, és a kosárból kirógó része a guminak is. Az UV-sugarak pedig ezeket a szilikon gumikat nagyon-nagyon-nagyon roncsolják, bontják, és ez viszont egy olyan típusú gumi, ami olyan UV-álló színezéket kapott, aminek a segítségével talán ez a gumi bírja legjobban az UV-sugaraknak a károsító hatását. Ami még érdekessége ennek a guminak, sokszor teszteltük, sokszor horgáztunk vele 4, 5, 6, 8, 10 kilós halakra is, hogy gyakorlatilag nagyon nehezen koppan ki a gumi. Ami annyit jelent, hogy ugye a horog előke rögzítése ennek a karikának a segítségével történik,
A legritkább esetben, még a nagyon nagy halaknál is tényleg ritkán fordul elő az, hogy egyszerűen a koppanásig kimegy, mert egy pici tartalék szinte még mindig van, akár meddig húzom, egy pici nyúlása még akkor is van ennek a guminak. Ez tényleg sokat segít a fárasztás közben. Amint említettem, a kosaraknak a vezetőszárai, azok csereszabatosak. Kiveszem az inline csövet, vezetőszárat, beteszem helyette a gumisat, ha arra van szükségem, és ugyanez fordítva is igaz természetesen. Ez is egy variálhatósági lehetőséget ad ezeknek a kosaraknak. Térjünk át a másik csoportra, ezek az XL-es méretű kosarak. Az L-esek általában téli horgászathoz, vagy túletetett vizekhez, vagy étványtalan halakhoz tudnám ajánlani, amikor kis mennyiségű etetőanyaggal kell horgászni, és az is meghozza a várt kapánsokat. Az XL-es kosarak űrméretben lényegesen nagyobbak, közel majd duplája mennyiségű etetőanyagot tudunk a töltőszerszám segítségével elhelyezni bennük. Minden tulajdonsága ugyanaz, mint az L-eseknek, csak az űrmérete, a területe nagyobb. Ugyanúgy létezik ezek között is begumizott szárral megcsinált kosár, és természetesen ezeknél is ugyanúgy tudjuk használni, hogyha az inline csúszókosár az eredményesebb, egy csúszócső segítségével meg tudjuk csinálni belőle a csúszószereléket is. Ami még érdekessége ennek a kosár szortimentnek, amit előttem látható, hogy egy elég széles mérettartományban vannak az önsúlyukat tekintve ezek a kosarak. Az L-es kosaraknál a legkisebb az 20, a következő 30, a következő 40, és a legnagyobb méret az 50 g. Az 50 g-os kosárral már a 80, 90, 100, esetenként a 100 fölötti távok, 100 méter fölötti távok is elérhetők. Az XL-es kosaraknál a súlyok úgy változnak, a legkisebb méret belőle az a 25 g-os, utána következik a 35 g-os, 45 g-os, 55 és a legnagyobb méretű, legnagyobb súlyú a 65 g-os. 65 g-os kosarak azok már nagyon komoly súlyt jelentenek. Nem is annyira a dobás távolság szempontjából fontos már szerintem az 50 g fölötti súly, hanem például szeles időben, amikor erősen oldalszél hasat fúj a zsinórnak, a nagyobb tömegű kosárral ezt jobban meg lehet akadályozni. Vagy ha nagyobb távra dobok és áramlása van a víznek, meg még a szél is esetleg csavar bele egy hasat a zsinórunkba, akkor sokkal gyorsabban, egy nagyobb súlyú kosárral sokkal gyorsabban föl tudjuk venni a kosár és a botunk spitze között a kontaktust, sokkal gyorsabban be tudjuk meríteni a zsinort, és ki tudjuk egyenesíteni. Ezekkel a legnagyobb kosarakkal, természetesen itt a töltő tömeg is hozzájön még a kosár súlyához, tehát például a 65 g-os kosárral, ha megtöltjük, akkor közel 85 g-mal tudunk dobni, ami már távolságban is egy nagyon komoly távolság eléréséhez alkalmas, akár 120, 130, 140 méteres távokhoz is alkalmas lehet, megfelelő hosszúságú és erősségű dobósúlyú bot és nagyméretű orsó alkalmazásával, illetve ezek között a rendkívüli körülmények között is jól használható. Én többször használom ezeket a nagyobb súlyú kosarakat, például folyóvízen, lent a Tiszán, a Maroson, ahol a kosárnak a súlya ahhoz kell, hogy egy viszonylag szolidabb 35-40-50 méteres távra, ha bedobom a végszerelékemet, akkor az ott a sodrás ellenére megálljon és stabilan tartsa az etetőanyagot, illetve az etetőanyagba ágyazott horgot. Nagyon röviden ennyit szerettem volna elmondani ezekről az új fejlesztésű metódkosarainkról. Én remélem, hogy a kíváncsiságotokat felkeltettem. Nekem nagyon sok örömöm telt bennük, amíg ezeket megalkottuk. Gyakorlatilag körülbelül 1 éve dolgozunk ezekkel a kosarakkal, különböző víztípusokon, különböző körülmények között már kipróbálgattuk őket. Én úgy gondolom, hogy egy használható termékről van szó, jó próbálgatást, kíváncsi természetet hozzá, és mindenkinek eredményes fogást kívánok.